Több alkalommal is műsort adtak a Magyar Állami Operaház művészei az idei Anna Fesztiválon. Csütörtökön itt volt az Operaház énekkara, az Anna Bálon pedig operett műsort adtak a művészek és felléptek az intézmény balettáncosai. Vasárnap pedig operamozival zárult a program. A bált megelőző esten a Gyógytérre rendeztek operagálát, ahol ezúttal Verdi műveiből hallhatott részleteket a közönség. A különleges helyszín gyakorlatilag az Operaház nyári bázisa, amolyan B-helyszínnek tekintik Balatonfüredet. Van minden komoly intézménynek egy nyári helyszíne, tehát mondjuk például Berlinben van egy Waldbühne, egy nagy 20 000-es stadion, hát mi egy kisebb ország vagyunk, mint Németország, vagy ott van a Wiener Philharmonikernek Salzburg, mint nyári helyszín. Nekünk ideális helyszín ez a Gyógytér itt Balatonfüreden, ezzel a gyönyörű épületkomplexussal, ezzel a városfejlesztés vagy városmegőrzési csodával, amit van, és ezzel a hangulattal, ezzel az időjárással veletek, szóval tulajdonképpen nekünk igen, ez a nyári helyszínünk. Tavaly Puccini zenéiből kaptak ízelítőt az opera kedvelői, akkor így harangozták be az új évadot, ezúttal azonban más volt a koncepció. Most arra gondoltunk, hogy hozzunk egy olyan népszerű gálát ide, amelyik a legnépszerűbb opera szerzőnek a műveiből válogat, és ez Giuseppe Verdi. Úgyhogy nem lesz Verdi évadunk jövőre egy keresztény évadunk lesz, de abban meg elég sok minden belefér, tehát a Don Carlos Verdi művészetéből éppenséggel premierként is jelen lesz, úgyhogy minden, amit itt ma játszunk, ez inkább a közönség kedvére van, hogy most egyszer ne az operáz műsorát kelljen szegény közönségnek valamilyen tematikus formában végig pillantania, hanem hozzunk olyan számokat, amelyek egy-egyik ismertek és értékesek is, és ebben a füredi éjszakában jól fognak szólni. Hagyományosan az Operaház főigazgatója Ókovács Szilveszter volt az estházi gazdája. A Gyógytéren óriási érdeklődés mellett megrendezett gálán felcsendültek részletek a Végzett hatalma, az Állarcos bál, a Don Carlos, az Aida, a Trubadur és a Rigoletto című operákból.